Lássuk a novemberi kifejezéseket. Novemberben egy reggeli beszélgetés részesei lehettünk Alice és George között. Good morning! Jó reggelt! Tehát good morning. Morning a mindennapi beszélt nyelven nagyon gyakori, hogy csak röviden annyit mondanak, hogy morning. Tehát good morning, csak röviden. Morning, reggelt. How did you sleep? Hogy aludtál? Like a log, mint a bunda. Jó, szó szerint, mint egy farönk, fatuskó, log. I slept like a log. Úgy aludtam, mint egy farönk, fatuskó. Tehát mélyen, mozdulatlanul. Like a log. That's good. Az jó. That is, összevonva. That's good. Az jó. It's foggy. Ködös az idő, köd van. Fog jelentése, hogy köd. És akkor ebből milyen? Ködös, foggy. You can't see anything. Semmit nem látni. Can és not összevonva. Can't. Nem lehet látni semmit. It's very thick. Nagyon sűrű, vastag. Thick. Figyeljünk rá, hogy ez a sziszegős nyelvkidugós TH. Thick. Tehát vastag, sűrű köd. Thick fog. It'll clear up later. Később kitisztul. Tehát clear up, kitisztulni. Tehát kitisztul, felszáll a köd. Később, later. Egyszerű jövőidő. It will, összevonva. It'll clear up later. Are you hungry? Éhes vagy? Hungry, éhes. I could eat a horse. Egy lovat meg tudnék enni, szó szerint. Tehát nagyon-nagyon éhes vagyok, farkas éhes vagyok. Tehát I'm so hungry, annyira olyan éhes vagyok, I could eat a horse, hogy egy lovat meg tudnék enni. Tehát részben, hogy annyi ételt meg tudnék enni, tehát akkora mennyiséget, a másik pedig, hogy ilyen lovakat nem igazán szokták megenni, de én annyira éhes vagyok, hogy még azt is meg tudnám enni. What would you like for breakfast? Mit szeretnél reggelire? Breakfast, reggeli. A full English, egy teljes angol reggelit. Full English breakfast miből áll? Sausages, kolbász, toast, pirítós, tojás, valamilyen tojás, például fried egg, tükörtojás, fried bacon, sült szalonna, black pudding, béres hurka, mushrooms, gomba, grilled tomato, sült paradicsom, és baked beans, azaz sült bab. Ez a tradicionális full English breakfast, teljes angol reggeli. Just kidding, csak vicceltem. Mint a joking, just joking, csak vicceltem. Just kidding. Beans on toast, babospirítós. Jó, beans on toast, egy szelet pirítós vajjal megkenve, és akkor ráöntve ez a sült bab, ez a beans on toast. I've run out of baked beans. Elfogyott, kifogytam belőle. Tehát to run out of something, amikor valami elfogyott, nincs itthon. Tehát I've run out of baked beans, nincs sült bab itthon. Scrambled eggs on toast, akkor helyette rántotta pirítósan. Scrambled eggs, jó bonyolult, scrambled, tehát rántotta. Szelet vajas pirítós, és akkor rá a scrambled eggs a rántotta. Lesz scrambled eggs on toast. No eggs left, nincs már tojás itthon. Left, maradt, nem maradt már tojás, nincsen. No eggs left. Porridge, zabkása. No oats, nincs zab, nincs hozzá zab. Weetabix, gabonaszelet.
Jó, ez a Weetabix, ropogós gabonaszelet, és akkor tejjel leöntve megpuhul. Másik változata az Oatibix, ami zabból készül. So Weetabix, no milk, nincs tej. Jó, figyeljünk rá, hogy az L a milk szóban az a sötét L. Angolul ugye kétfajta L létezik, a világos és a sötét. Ha mással hangzó előtt áll, mint ugye itt a milk szóban, akkor nem úgy ejtjük, ahogy magyarul, hanem visszahúzzuk a nyelvünket. Tehát nem hozzápattintjuk a szárpadlásunkhoz, hanem visszahúzzuk a nyelvünket. We can have Marmite on toast. Ehetünk Marmite-os pirítóst. Marmite, élesztő kivonat, yeast extract. Jó, aki még nem kóstolta, ez nagyon-nagyon sós, egészen különleges, egyedi íze van, annyira, hogy az ember vagy imádja, vagy utálja. You either love it or hate it. Jó, és akkor tehát Marmite on toast, szedett vajas pirítós, és akkor rá ebből az élesztő kivonatból, de csak egy nagyon kicsit, mert nagyon-nagyon sós. We can have Marmite on toast. Tudunk enni Marmite-os pirítóst. Alright, oké, rendben. Coffee, kávét? Yes, please. Igen, kérek. Jó, ha nem kérünk, akkor no, thank you, nem köszönöm. Jó, és ha már itt tartunk, akkor a kotyogós kávéfőző, angolul az a mocha pot. We'll have to drink it black, viszont feketén kell innunk, mert ugye tej nincsen. Tehát drink it black, feketén inni. I know, tudom, nincs tej. Grocery shopping after breakfast, bevásárlás reggeli után. Good idea, jó ötlet. Jó, ezek voltak tehát a novemberi kifejezések. Ezeket megtaláljuk összegyűjtve a weboldalon, kiejtéssel együtt. Ugyanitt szókártyák is elérhetők hozzá. Oké, akkor már ennyi. A következő részben jön a teszt a tanultakból. Innen folytatjuk. See you next time!